Sziasztok gyerekek! Ma levideózom, hogy milyen szép ott az ég. Egy kicsit azok. Egy kicsit így. Nem tudok. Hát ott van az udvarunk, ott van a tyúkok. Ott a szép ég, nézzétek. Jaj. Ott nagyon szép volt még az előbb. Nézzétek fölfele. Az étteremben például dolgozna. De így rá tudunk is zoomolni. Szóval még egyszer rázoomoljuk. Ott látjátok azt ott. Az ott a kilátás élőbe. Azért videózom nektek, hogy valamire lássátok. És hogyha otthon álltok, ilyen nincs. Sziasztok gyerekek! Jó ét!